Figyú, Dani, foci tipp jöhet? F1-es szünetbe? Nyomjuk. Mi lesz idén az olaszoknál? Piemonte Calcio bajnoki cím. FIFA-ba talán Juventus van ezzel a csapatnével fémjelezve, egyébként Milán. Milán győzelem lesz idén. Mi lesz a franciáknál? Hát ez könnyű. Ugye minden évben a Marseille a legerősebb, de a PSG nyer. PSG? Bocsánat, nem, PSG. Jól mondtam? Jól mondtad. Ki nyeri a Bundesligát? Hát ez egy sima Dortmund év lesz. Na jó, ilyen nincs, hogy sima Dortmund év. De egyébként tényleg én azt mondom, hogy színesítsük egy kicsit. Idén a Dortmund. Egyébként FIFA-ban nagyon sokszor vagyok velük valamiért, de ennyi a kapcsolat közöttünk. Mi lesz a helyzet a spanyoloknál? Tavaly is, vagy az előző szezonban is így kellett volna legyen. A Madrid behúzza. Szoros lesz a csata, azt jósolom, a második helyért. De sajnos nagy lesz a lemaradás a Barcelonának. Ők fognak odaérni a második helyre. Na és jöhet a legfontosabb. Ki nyeri idén a Premier League-et? Jöhetnek a Diva-Drucker kommentek. Egyébként a Premier League-et néztem az utóbbi években, még a Szobó időszak előtt is a legtöbbet, de szerintem a pool, de ez egyébként reális tipp, tehát hogy tényleg a poolnak brutál erős kerete van, nem mint a foci szakértő lenné. És a BL győzelem, egy BL döntő a Puskásban, pool sima. És magyar gól lesz a döntő. A magyar trió mindent visz.